most lesz, mint lejátszom a legújabb Steel Brainrot Admin Abuse, és ez már a második Steel Brainrot Admin Abuse eventem, és első, úgyhogy videóban, mert Taco Tuesday-t játszottunk le, azt is nézzétek meg, hogyha még nem láttátok. És már Szemi egyből jön is chattinteni, és eltűnt valami innen. A Summer Machine is itt már írja, hogy 6 nap, vagy hát 7 nap múlva pontosan jön a Range Machine a játékban. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. No de, még egy dolgot nem végeztem el, mert most jöttem egy másik eventről. Majd arról is van videó, nem tudom, hogy még fog hamarabb kikerülni. No, úgyhogy vigyük át a brainrotokat a kis accountomra, mert itt azért könnyebben tudok lucky blokkokat, meg így mindent venni. És azért marad itt a kis accountom, mert várjatok, valami secret spawnot. Jaj, fishboard, tehát most ezért canceleztem ki át a híremet. Na jó, mindegy, ez mondjuk nem volt túl kellemes. Jó, és egy job szahur. Amúgy azt meg kéne venni. De mostan nem veszem meg. Mert ez az új rituálé, ez jön be, hogy új rituálé. Ez a job szahuros rituálé jön be. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Megpróbálom megcsinálni majd, de nem tudom, hogy kell csinálni. Úgyhogy ezt majd lehet, hogy külön videóban, vagy a következő eventen. És közben még egy secret lejött. Jó, azt azért nézzük meg. Jó, az egy Los Tralalitos. Ezért nem kell izgulni azért, hogy jaj, most mi jött le. Mert ez azért eléggé rossz, brainrot. De mondjuk ma egyből az event elején 3 secret, ez nem túl rossz. Azért mit nem mondjak. És van több mint 11 helyen. Nem több. Hát jó lenne, hogyha több lenne, de azért ez is bőven elég. És közben van mennyi mindent szemérist. Jaj, mert még az trénesen még benne lett. Jaj, össze vagyok zavarodva, bocsánat. Már azért is, mert nagyon sok videót veszek fel, már meg azért is, mert azt hittem, hogy az is kikerült, de nem, ti még itt vagytok nekem. Ezek a moddedes, majdnem úgy néző cuccosok. És pipikorni meg Los Jobs. Jaj, jó van, már azt hittem, hogy ez kell hozzá. Jó, meg kellett volna venni amúgy ezt a jobot, na mindegy. Hát trédeltem, hát most nem tudtam megvenni. Azt, hogy közben micsoda ez az event, ez nagyon brutális. Mit nem mondják. Nagyon durva. Na de, még eddig semmit nem szereztem. Jó, hát most kezdődött az event, hát mit várok még? 5 perce kezdődött, hát a videót egy picit elkisláltam, nem tudom. Minden evet így picit kislálva lesz. Szombaton valószínűleg. Taco Tuesday, nem tudom. Egyáltalán nem tudom, hogy fogom játszani jó, nem fogom játszani a Taco Tuesday. Elmondom talán majd a videóban, hogy miért. De nem baj. Figyeljünk az eventre. Mondjuk nem olyan rossz már az elején. Már 3 secret lejött. Még már egyből 10-szeres szerencse. Ez durva. Ez komoly ez az event, de eléggé lágos ismételten. Jó, azért nem annyira lágos, mint a Taco Tuesday volt. Ezért azt meg kell mondanom. De nem szokott így laggolni az event, csak a Taco Tuesday meg ez így egy picit laggol. Na de mit csináljunk? Hát semmi nem történik. Hát jó, de hogy is nem. És I'm gonna jó, nem érdekel. Nem vagyok még sajnos Szemi szerverén, nem is leszek valószínűleg. De jó lenne. De lássatok, ennyire bagos megint. De nekem úgy soha nem szokott bagos lenni az event, csak mostanában. Hát amióta a Taco Tuesday óta mondom, azóta. Meg még volt az előtt egy, nem tudom, hogy 4 héttel egy event, az már mondjuk egy hónap, de jó, hétben mondtam magamat. Oké. És itt az új event. Let's go. És az Abrainrot az nem jön le? Na mindegy. És akkor már akkor is egy picit bagos volt. Na de nézzünk szét. Ezt nem lehet kinyitni? Jó lenne. És itt van egy gép. Let's go, hagyjatok nekem. Játszani akarok. Egy gépen akarok játszani. Még egy gépen.
Ez mondjuk, ez eléggé furcsa. Ja, és szerintem ide van izélve, hogy kell csinálni, nem? Span Infinite Brain Rot. No job needed. Mi? Jó, ebből nem jöttem nagyon ki. És ide mi van írva? Bam. Job. Jó, ez titkos ez az event. Ez a Job cucc, ez eléggé titkos, de úgy jól néz ki az effektje. Egy picit. Annyira nem tetszik valamit, ezért a tetejére rakadtak volna, azért mit nem mondjak. Exit. Ki lehet innen jönni? Szabadságot akarok a Steel Brain Rot világból. Amúgy szerintem ezzel az effektel lesznek ilyen titkok, mert elég jól néz ki. Mind ilyen titkos helycuccok. Hát meglátjuk. De amúgy eléggé ilyen titkos ez az effekt. Hát na mindegy. Jó, ne foglalkozzunk ilyen nagyon, nem tudom mikkel, ilyen hülyeségekkel, ne foglalkozzunk. Nem baj. Pörögtessük az eventet! Let's go! Minóvé. Amúgy személy már snappelhetnél, mit nem mondják. Hamarosan, de jó, én szerintem még várja, hogy néz ki ez az effekt. Amúgy tetszik, jó, ilyen titkos rémisztő. Ott van Sammy. Need and sitting is playing. Ajjaj, itt lesznek valami ilyen titkok. Itt szerintem lesznek valami titkok. Nem tudom, hogy gondoljátok, de szerintem itt lesz valami történet. Mert jó, lehet, hogy csak én gondolom túl, de olyan, nem tudom, olyan fura ez az event, vagy hogy hívjam már, komolyan. Fura annyit mondok. De jó van, hogyha ez jó, akkor jó van. Jó. Hát most mit mondjak, hát semmi nem történik. Jó, még 10 másodpercig van ez az event. Az eléggé szuper. És már jön végre Sammy snappelni. Végre jön a barátocskám snappelni. Erre vártunk egész életben, hogy jöjjön Sammy és csettintsen egyet. Jó, azért nem egész életben, de na. Jó, közben milyen effektek is... beaktiválta a pókeset is, amit nem lehet látni. Jó, most aktiválta be, úgyhogy látszás rá is. És közben lakukarácsák, meg ilyenek vannak. Úgy beengedném amúgy ezeket a zenéket, de ha jól tudom, copyrightosak, úgyhogy nem. Mert a X-Rainy Tacos az biztos copyrightos. Ebben biztos vagyok, szerintem, hogy copyrightos. Jó, nem értek annyira ehhez, de én úgy hallottam, hogy egy copyrightos. Na jó, közben mennyire sok event van idáig. Jó, volt olyan, amikor idáig értek az eventek, annyira sok volt. No de jó, azért ez is sok. És megint be van aktiválva ez az event effekt cuccos-muccos. Jaj, de szuper. Tetszik az event, tetszik már most az elején. Az első, mennyi, nem tudom, 10 percben. Már elég jó volt. De mostában nem spawnolnak a secretek, amúgy ez olyan jó, amikor meglátod a chaten, hogy valami secret, és milyen. Vagy csalódol, vagy brutálisan rossz. Nekem erre a videóra az a célom, hogy valami nagyon jót szerezzek. Jó, mindig ez a célom. Most így komolyan mondom, mindig az a célom. És mindenkinek az a célja, biztos, hogy nem az a célja valakinek, hogy ne szerezzen semmit. Még Sam is írja, hogy XD. Hát én is így gondolom. Ezt mondjuk, hogy gondolhattam. Na nem baj, mert van egyáltalán szerencse? Nincs. Nincs szerencse. Ez amúgy nem jó, hogy nincsen szerencse. Ez eléggé szomorú. Szomorú. De nekem miért nem spawnol le Meow meg John Park? Jó, mondjuk én itt úgy ugrálnák, hogy szétszedném az egész házat. És közben 12-re szerencse. Attól szétszedhetném a házat, de azért nem teszem szét, mert mi fog belőle leszpónolni? A nagy darab semmi. Ezt azért már megtanulhattuk. Bölcs játékos vagyok. Úgyhogy ezt már megtanultam. Nem kell örülni előre Alaknak. Mert mit szerel belőle? Egy nagy darab semmit. Nem baj, kódok legyenek? Jó van, legyenek. Legyenek.
Jó, hát na egy plusz esély. Plusz esély. Sosem rossz. Nézzük, hogy valami kijön-e. Hát, jaj, lejött egy nagyon durva brainrot. Egy Nubini Pizzanini. Lejött. Ez mondjuk komoly. Jó, álljál már fel a földről. Lesznek akkor már kódok? Jó lenne mondjuk, hogyha már akkor lenne, ha ennyien mondják, hogy legyen. Mondjuk amúgy úgyse szerzem meg, de jó van, hát egy próbát megér. Közben már egy kis akuntom már írja a kódot, hogyha valamit kiír Szemi. Szóval skin of keyboard escape admin abuse. Amúgy itt valami nagy harc lesz itt a Steel Brainrot meg a keyboard escape között. Eléggé ellentétesek. Irigyek egymást fel, mint nem mondjak. Jó, mondjuk Lucky már nincsen be ennyire. De, Szemére, hogyha azt mondják, hogy el, akkor meg fog halni a játék. Amúgy az igaz. Amúgy ez izére is, ott is jó. Amúgy, hogyha a Szemi megszállja a játékodat, nem tudod megizálni. De mondjuk azért te nekem inkább, mert a te játékod is brutálisan hádoklik. És valaki akar velem trade-elni. Jó van. Szia, a legjobb. Vagyis legjobb. Úgy látom, hogy a legjobb van odaírva, de nem. És szerintem azért cancelálta el, mert már nem tudom. mert elcancelálte. Jó, amúgy ő nem a barátom volt? Nem, nekem a legjobb volt a barátom, nem a legjobb. Vagy lehet, hogy kifrendelt és átváltoztatta a nevét. Nem tudom pontosan. Jó, gyerünk, és még egy jumper spoon. Jézusom, még egy skibidi spoonot. Miért nem az én szerveremre? Én skibidinek is örülnék. Hiába a legrosszabb úgy, én itt úgy örülnék, hogy nem bírnak aludni. Nem azt nézegetném. Megmutatom, hogy nézegetném ezt a brainrotot. Így nézegetném ezt a brainrotot. Jaj, skibidi toilettecském. Nem aludnak, hanem azt nézni. Felhívnám az egész mindenkit, akit ismerek, hogy skibidi toiletem van. Mert senkinek nincsen. Nekem sincsen. De szerintem nem is lesz. Sajnos. Nem baj, hát ha egyszer megtörik az átok. Jó, és Secret Brain, és ugyan mi más? Job, Sahur. Nem baj, az is jó, de miért? De közben már mikor lesz a kód? Vagy már volt a kód? Nem tudom, nem néztem már mondjuk annyira. Nem tudom, hogy volt már a kód, de inkább a kisikuntomnál ott vagyok a kódnál. Inkább ott vagyok. Hát. De egyelőre nem úgy látszik. Vagy lehet, hogy már volt, mert ennyi. Hát már kérdezted tesó, hogy így legyen kód. Hát én már ízéltem, hogy jó van, de most akkor még egyszer megkérdezett, hogy legyen kód. Backrooms van. A Takótyúzén is Backrooms volt. Nem volt Szemi bázisa. No, tudjátok, ahol jönnek ki a brainrotok, és hamarabb megláthatsátok őket. Jó, itt is. Hogy ott kellene rájön Szemi. Ez a Backrooms, nem tudom mostan. Szemi megint mit van el. Jó, nem jó fán. Csak semmi nem jön le. Jó, mondjuk tipikus Steel Brainrot. Még a Backrooms is. Mert Steel Brainrotban van. Jaj, na mindegy. Van legalább spinem. Van egy spinem. Gyerünk, hát mi jön ki belőle? Hát egy nagy darab. Jó, ki jött belőle egy nagyon durva dolog. 400 000 pénz. Hogyha mondjuk valóságban 400 000 pénz lett volna, akkor nem így örülnék neki. És Brainrot Express, ne is idegesíts. Nem szállok bele. De jaj, már idegesít Szemi minket ebben, vagy jaj, már augusztus, igen, már augusztus. Augusztus 1 van. Nyári szüneteknek az első fele. Sajnos amúgy ez a szomorú nap így az iskolásoknak, szerintem. Nekem ez pozitív nap, mert egyrészt, hogy nem akarok, jó. Nekem amúgy ez egy pozitív nap, mert admin abuse-ok, amit szeretek játszani, és ezt tudom nektek videózni is, amit szeretek csinálni, plusz közeleg a tél, amit nagyon szeretek.
tél a legjobb. Jó, kommentekben is, hogyha tudtok kommentelni. Team tél. Mert a nyarat is szeretem, de azért tél, ennek megvan az a hangulata. Úgy várom a telet. Teli gázzal várom a telet, de azt is várom, hogy télen, karácsonykor meglepnek egy OG-vel. Az mondjuk jó lenne. Mondjuk játszok addig, mert lehet, hogy már nem fogom addig kibírni, mert semmi nem fog leszpónolni. Amúgy nagyon kevés leszpónolva van, ami úgy, mint máma. Semmi nem spónoltam. Gratulálok, egy nagy darab 0 spónolt le a mai napon. Gratulál, Gigi, megamnak Gigi, hogy semmi nem jött le. Cancel that chat. De nem tudom hányszor már mondogassa a kódot, és még mindig nem volt. Lehet, hogy volt, lehet, hogy én vagyok vák, vagy nem tudom. De én nem láttam, hogy írta volna, hogy kód is. Vagy én, vagy valami. És már jön ismételten chattinteni. Let's go! Te vagy a legjobb chattintesz folyamatosan. Jó, azért jó lehetne, ugye folyamatosan minden másodpercben snappálna, de azért ez nincsen úgy. Sajnos, vagy egyenlőre. Hát egyre durvábbak az abúzok. Én azt vettem észre. Talán. Hát jó, durvábbak. Csak én vagyok ilyen nem szerencsés. Én nem vagyok szerencsés, csak. Ugye? Nektek mindig lesz volna minden eventen. OG meg ilyenek. Sajnos ez nincsen így. De semmi új brain rot nem jött ide. Ami személy azért megküzdhetnél az update-ekért, mint nem mondják. Azért megküzdhetnél jobban az update-ekkel, mert azért háloklik a játék. Tantang is Los Burritos. Tantangban van is Los Burritosom. Aztán csak volt Los Burritos. Hogyha rájönnék, hogy van, tátongva, örjöngve itten ugrálnák, de az igazság, hogy nincsen. Ne is idegesítsetek. TikTok, hát jó van, nem kell. Innen semmi nincsen meg, innen sincs meg semmi, sehonnan nincsen meg semmi. Kajlószizé meg duplán nincsen meg. De ez szuper ez az event egyenlőre szuper, semmit nem tudok szerezni. Los Sekolász, meg ilyenek vannak ilyen. Háromszoros mi ez, nem tudom mi. Mi ez, szőnyeg, háromszoros szőnyeg. Ez nagyon jó. Emlékszek, amikor ezt kijelentette, szerintem, hogy ez fog bejönni. Oly nagy hype-ja volt. Az jó volt amúgy, amikor minden modderek, meg játékok készültek erről, hogy háromszoros brainrotok, meg ilyenek, ugye arra emlékszek. És akkor is nagy nehezen játszottam le az eventet. Nagy nehezen. Úgy kiküzdettem, hogy le tudjam játszani az eventet. Pár nagyon nagy döntést adtam, hogy lejátszom az eventet. Mert én nem akarom játszani. De hányszor kérdezed már, hogy kódok legyenek? Mi a bajod, Szemi? Nincsen fejed? Megint kódok. Háromszor megkérdezte, Isten, és még nincs. Dragonok, kérlek. Itt az esély, hogy visszaszerezhessem a dragonomat. Vagy hát nem ugyanazt a dragon, de elszkemmelték a dragont, és jöjjön vissza a dragon. Jó, mindent megteszek, amit csak tőlem telik. Jó, mindig a kódoknál mindent megteszek, ez igaz. Csak sem sikerül. Ez a gond, hogy soha nem sikerül. De mikor lesz már a kód, de már 1 milliószor írtad. Ha most lejönne a dragon, én brutálisan örülnék. Én nagyon örülnék. De kódis, gyerünk, írom a kis kontomon. 250 dragon. 250 dragon. 4. Everion. Most ennyi, vagy mi? Nem láttam. Everion. Invalid kód. És megint nem szereztem meg a dragont. Vissza kéne már szerezni egy újabb dragont, amit elszkemmeltek tőlem. A világ nem akarja azt, hogy ne legyek szomorú, hogy elszkemmelték tőlem a dragonomat. Mondjuk.
Lehet, hogy nem kellett volna ezt a tengeremát elfogadni. Mindegy. Jó, amúgy ez egy hosszú történet, az lehet, hogy egy videónak a része lesz, ahogy elmesélem a Steel Brain Rot történetemet, mert eléggé dramatikus. Komolyan mondom, eléggé nehéz a Steel Brain Rot életem. Nem baj. Végül is ez csak egy játék. Hát, jó van, de azért nehéz egy játék. Mit nem mondják? Eléggé nehéz egy játék. Use kód! Megint kód van. De bro! 15 jöpö, tehát te folyamatosan írtasz. 15 jöpö, 4 jó. Ezt elrontottam, mi? Természetesen. Hát nem rontottam el, csak már nincsen stockon. De miért vagyok ilyen? De közben mennyire van? Ja, mert már ezt is mutassa, hogy tényleg. Már emlékszek, hogy ezt is belerakták a játékba, és Jézusom, mennyi dragon. Ugye nincs is 200. Jaj, nem is mondtam, hogy mennyi legyen. Kódtip. Jó lehet, de természetesen próbált megér, de nem fog sikerülni. Feleslegesen írom mondjuk, de inkább hátán. Volt olyan, hogy a lehetetlent megcsináltam, úgyhogy azért bízok még ebben. Van W kristály jöp. Ez nem jöp. Hú, ez komoly ez az event, komoly. Csak oly unalmas. Nem mondják, hogy unalmas ez az event. Feketeség. Riddle time. No jó, írom a kis akuntom már. Írom. Szurkoljatok, skacok! Szurkoljatok! Hát, ha meg tudom csinálni. Hát. Közben lejött egy secret laváka. Fú, de gyűlölöm. Én mindig azt hiszem, hogy valami jó, de mindig ez jön. Ez a duckó. Amúgy jó brainrot, csak a Steel Brainrotba utálom, mert idegesítő. Mondjuk így publikának még haramial. The code is. Nézzük, skacok, szurkoljátok minden erőtökkel, hogy sikerüljön nekem egy miaut. És már elszkannáltik a dragonomat, akkor egy miau legyen. Gyerünk, skacok! Gyerünk! De mikor mondjad? Jaj, már mondja. Abios, jó van, én ezt fel is adom. Ezt inkább fel is adom, mert nem tudtam elolvasni sem, meg semmi. Jó, ezt hagyom annyiba, ezt a kódot. No way! De közben van semmi lucky block. Ez fura egy event. Nem baj, jó lesz az. Valami jöjjön le, valami jó, és akkor már jó van. Akkor jóval vagyunk. Jó. Nem jön semmi. Jaj, gimme. Gim. Jó, az magyarul nem jó, nem tudom, még elolvasni se tudom már, olvasni se tudok már, mindegy. Háj, szomorú egyébként, nagyon sokat misszelek, nagyon sok kódot. De miért nincs ilyen, hogy mindenkinek free Strawberry Elephant kódokból? Hogyha csak nem invalid kódot írsz. De jó lenne. Mondjuk szerintem senki nem változná. Lefényképeznék, hogy mit írt, és akkor egyből írnának be chillesen. És akkor nem invalid kód, de úgy, hogy csak egy. Amúgy ezt mondjuk én adnám. Hogyha úgy lenne, mindent megtennék. Ha ne invalid kódozzak, na és most már jönnek a lucky blokkok? Nem jönnek a lucky blokkok, természetes módon nem jönnek a lucky blokkok. Nézzünk szét itt a backrooms-ba. Ameddig nem szponol valami secret is nem kapott. Idegbajt, hogy valami jó lejött. Közben csak egy leváka. Jó van. 20-szoros szerencsé, de te... Fú, de csúnya vagy te. Csúnya, ijesztő vagy. Tűnj el! Jó, legalább hallgat rám. Uá! De én mondom, hogy több létezik ebből. Jó, én inkább innen megyek ki, mert ezek a pókok.
Spiderini Semini. Spider Semi. Nem szeretlek. Mert most jó, még az is egy kérdés lesz, hogy ki tudok jutni, de szerencsére ki tudok jutni. Nem mondjuk belegettem volna a backroomsba. Durva. Jó, nem respawnoltam volna magamat, és majd megint egy újabb csettintés. Let's go. De ami Semi se volt, még Lucky blokkok. Jó, mondjuk a Lucky blokkok nem is szoktak lenni. Meg amúgy feleslegesek, mert semmi nem jön belőle. De mondjuk egy próbát megér. De mondjuk akkor a kódok se kénének. Mert az is egy próbát megér. Na mindegy. Közben milyen koncertek vannak? Ez mi volt? Ez az mi volt? Ez mi volt? Skacok? Fú, ez az durva. Phantom! Ilyen nem, ez kristál. De el fognak kapni engem. Jó, hogy megpróbálom. Ne, nincs ki Lucky blokkot akarok vinni. És kinek kell mondjuk egy Lucky block Semi? Amiből kinyitsz belőle egy nagy darab semmit. Jó, mondjuk megveszem. Jó, mondjuk állj már fel a földről. Veszek speedet. Bam, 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 bam. Így, kimaxolom. Jó, max. Mondjuk lehet, hogy feleslegesen, de minden. Jó, az. És közben is egy újabb secret. De milyen secret? Nézzük meg. Hogyha megint csak egy laváka, vagy valami ilyen job. Mondjuk szerintem már elviszálltam. Nem, egy fishboard. Ne! A szívemet rángatott a fishboard. Fish. Jó, mindegy. Jó, menjünk vissza azért a kristál Lucky blokkért. Menjünk vissza érte. Kell nekem. Hol voltunk? Valahol itt voltunk. Hol volt az a Lucky block pontosan? Itt? Nem. Azt, amíg hogyha szét is laggolja magát, mondjuk lesz is esélyem megtalálni. De mondjuk lehet, hogy már el is tűnt. Szerintem eltűnt már. Nem baj, valamit lootoljunk. Hát ha valamit találnánk. Ami szerintem nem lesz, de oké. Valami Lucky block kristál. Jó, mondjuk még az is ennek kérdés, hogy kiért tudok innen találni, úgyhogy azt tudom, hol kell innen kimenni. Jó, mondjuk akkor respawnolom magamat, hogyha nem tudok annyira. Nincsen sehol kiárat. 25-szörös lap. Az komoly már, az már komoly. 30 percnél, fél óránál. Mondjuk az komoly. Fú, ez komoly event. És megvettem eztet. Az semmiért. Megvettem ezt a speedet, és ami jó, most talán ennyi baj, de nem most. Úgyis van végtelen pénzem. Jó. Amíg én behoznám ezt ide, a Steel Brainrotba, hogy így fejleszteni. Hogy így fejleszteni tudnád a Brainrot. Jó, mondjuk ez már nem lenne az igazi Steel Brainrot. Az mondjuk már lehet, hogy nem lenne az igazi. Meg amúgy ez már szerintem, hogy káosz lenne. De amúgy egy próbát megérne szerintem, hogy hetet. Jó, mondjuk utána még fellázadnának érted, hogy miért vetted ki. Mondjuk szerintem lehet, hogyha valakinek tetszik. Na. Azt a mennyi ócsi spónol. Ne. Nekem még egy nagy darab jó spónolt egy job. Szóval most múltak el az eventek, és már megint személy jön csettinteni. Jó, mondjuk itt kéne csinálnia mindig, csak nem csinálja így. Eléggé sokszor, úgyhogy van bubblegum, meg 10-szeres luck. Ezt eléggé sokszor megcsinálja, amit nem tudom miért. Az nem helyes, azért nem tudom. Nem kíváncsi vagyok, mennyien játszothassák a gémet, mert amúgy haldoklik. Nagyon durván, ez már nem kérdés, hogy haldoklik. De mondjuk ez a 2 job-ban most mit fogok csinálni? Én mondjuk a rituált, hogyha meg tudnám csinálni, de amúgy már tudom, hogy kell csinálni. Így 4 ember kell hozzá, úgyhogy sok sikert. De inkább meghagyom. De szerintem nem fog annyira lejönni, de Vagy nem lejönni, hanem jó, mondjuk, hogyha megkérek valakit, és akkor még a 2 kis akuntommal, vagy jó, mondjuk van 3 kis akuntom.
De mondjuk mire jó a jó, mondjuk arra, hogy jó, nem, mert következő eventben lehet, hogy jó, nem. Jó, majd valahogy megoldom, srácok. Nem tudom, hogy jó, majd egy barátot kell leszívni. Annyi baj legyen majd. Közben már 32 percnél tart ez a bent. Már. Ami eléggé rossz, mert mindjárt elmúlnak az álmaim. Ismételten, és talán megint csak egy hét múlva lesz esély, hogy valamit szerezzek. Mert a Taco Tuesday-t nem fogom játszani. Én játszotnám szívesen, csak nem tudok, mert nem leszek itthon. Még telefonról le tudom nyomatni, csak nem fogom videózni. Meglátom, jó? Meglátom, srácok, hogy mert videó biztos, hogy nem lesz belőle, mert elutazunk külföldre, de nem lesznek videók, mert felvettem egy csomó videót napokra, hogy legyen, úgyhogy W mehet nekem kommentekbe, meg egy csomó feliratkozó. Ha akarjátok, hogy a következő emetet voljam, akkor legyen meg 3 új feliratkozó, lehet több is, 5 új like ezen a videón, meg nem tudom, vajon 110 megnézettség. Jó, ezt szerintem sokat kérek, de jó van. Már volt sokkal. A Taco Tuesday az mondhatjuk, hogy ilyen formában van. Hát ilyen formában van, úgyhogy ennyit várok el. De amúgy szerintem még amúgy is lesz, de inkább legyen meg, oké? Inkább legyen meg, mert attól függ, hogy lesz hozzá kedvem. Ezt a brainotot. Nem. Azt hogy átgondolom, de inkább legyen meg ez a feliratkozó szám. Na, közben már lehet, hogy az event vége felé közeledünk. Hát remélem, hogy nem, azért még, azért ez a kristálnak végig kéne menni, azért remélem, hogy nem lesz 35 perces az event. Hát az elég rossz lenne, rövid. Na nézzük, hogy ha valami lejön a mutáció rénben. Jó lenne, maradjunk annyiba. Jó lenne is egy Ying-Yangos Mythic Lucky Block. És egy Carset. Rainbow. Aztán. Komoly ez a mutáció rén. Jó, véget is tért, és nem szereztem semmit. Na már volt olyan, hogy egy ilyen mutáció rén alatt szereztem egy Money Pagit leszpónolt Divine-ban. Azt sem voltam itthon, de lejátszottam az eventet, Najakról, meg minden. Az mikor volt, hogy 2 hónapja? Már eltrédáltam jobbakra. 232 milliós volt. Mert még ráment egy hulló, vagyis egy super effekt. De többet nem tudtam megjáratni, mert elmisszáltam a járatást. Gratulálok. Komolyan mondom magamnak, gratulálok. Ritual egy tipdokód. Vagy most még. Jó, én inkább nem is szavazok. Mert úgyis csak mindegy nekem. Úgyse tudom megszerezni. Csak hogyha ingyen lenne mindenkinek. Csak akkor tudnám megszerezni. Ez szomorú. Na nem baj, na amúgy sok secret spawnot láttam, tehát számoljuk meg. 3, 5, 6, 7, 8 darab jött le. Már több mint 6 vagy 7. Úgyhogy már nincsen 6-7 ebben a videóban. Most már komoly 8-as van. Már komoly, nem 6-7-ozunk, de 6-7-ozunk. Ez mondjuk komoly. Ez mindenkinek lejött, mert pont mostan izégeztem egy base-t. Ez mondjuk komoly, ez Secret Lucky Block, hogyha mindenkinek lejött, mondjuk akkor nem olyan komoly, de Secret Lucky Block, ez nem olyan rossz. Közben a base egy nagy darab, nem még van ott egy cyberes Lucky Block, azért azt még megveszem, hát azt azért még megveszem. De megvárom még kap valami effektet, mondjuk nem túl sokat tud kapni, de ha még kap valamit is, akkor kijönne egy Celestial Pegasus, vagy egy Secret Kombi, már annak is nagyon örülnék. Van a Spagettinak is egy csomó effektel. Jó, meg is veszem.
jöjjön a kód, meg minden. Jó. Jó, megpróbálom beírni, megpróbálom. Hát a tipe, di. Jó, van, ezt misszaltam. Ismételtem. Természetes módon. Nem tudom, én nem tudom ezt. No jó, addig is menjünk fel, mert itt van egy cyberes admin lucky block. Ami azért abból még, hogyha valami ki is jön, az mondjuk már termelhet valamit. Például az a Semini Fettini, az kijönne. Jó, az jó lenne. Az egyik legjobb eventem lenne. Mert amúgy én így event közben soha nem szereztem még úgy annyira durván semmi. És bagol. Most már nem bagoljál be, mert kitöröm a nyakadat. Jó, oké. Meg is van a Secret Lucky Block is. Még ez is, ha ezt a Secret Lucky Blockot, jó mondjuk, hogyha additált az event, akkor már megvárjuk. Azért nem fogom már bárni az eventet a játszástól. Oh! Black Hole Gold. Nem is olyan rossz. Secret. Az a lényeg, de nem tudok vele túl sok mindent csinálni, de úgyhogy eladom. De mondjuk azért nem olyan rossz. Megérte. Nem tudom, hogy indexben mege van. Ugye már most az is megvan. Nem ezt akartam. Ugye már ez is bent van a játékban, hogy bármilyen indexet megnézhetsz. Ami szerintem eléggé hasznos. Tudod a régi bázisokat is farmolni. Úgyhogy lehet, hogy amint meg lesz az 50 feliratkozó, akkor live-ban rámegyünk egyre, vagy nem tudom. Annyira még nincs olyan nagy közönségem, úgyhogy nem küldenétek nekem oly sok trade-et. De amikor már leszünk a jó páran, így hogy streamekben is majd látom, hogy így vagytok 100-an, vagy így. Az mondjuk jó lenne 100-an lennétek egy streamben. Az első streamemen ebből 82-en lennétek, vagy az mondjuk eléggé durva lenne. Sorsolnák is. Egyből mindent. Joinoljatok a szerver emberek. Elfogadom mindig, az összes friendet elfogadom, amit csak küldötök. Hát itt van a nevem. Ezt lehet beírni. Elfogadom az összes friendet. Minden friendet elfogadok. Most, hogyha nem fogom elfogadni, az azért van, mert nem vagyok itthon, de utána egyből elfogadom az összes friendet, mert szeretek titeket, hogy vártok nekem, így. És akkor már tudjunk együtt trade-elni, meg minden. Összes trade-et elfogadom. Mert mindig arra vágyok, hogy küldjetek már trade-et. És közben 40 percen tart az event. Ajjajajajaj. Túl gyorsan elhalad. Ez az egész. Nem baj, jó az. Na, mondjuk mindjárt vége az event. Szerintem keves, 10 perc mondhassuk, és februári 24 miatt lesz, már be se írtam, mert úgyse szerzem meg a miatt, de közben megint nagyon elkezdett begasodni az event, de nézzük meg, ahogy jönnek a miaulok, mert szerintem miaulnak kéne jönnie belőle, de nem jönnek a miaulok. Hoppá, mi történik? Vagy valami szkividik jöttek, vagy nem tudom, akkor miért miaut írtak mondjuk. Nem értem, de 35-szörös szerencse ismételtem ebben az eventben is megvan. Let's go. Én erre az eventre jában nem spawnolt semmi. Már a másoknak azért ez jó lehet, de annyi ózsi most nem spawnolt annyira. Ez azért egy gyengébb event. Én azt tudom mondani, hogy ezért ez egy gyengébb event. Nek mondható. Hát nem volt annyira sok minden. Ez még most jön a spanyol event, meg minden. Egyelőre ez nekem egy 10/6, de őszintén nem történt túl sok minden. Hogyha úgy nézzük, hogy mi jött le nekem, akkor 10/0. Ez azért túl sok minden. Hát jó, 10/2. De hogy így meg az event, hogy milyen az 10/6 egyelőre, mert nem tudom, annyira sok, semmi nem volt. Annyira, nekem ez eddig egy elevent. Folyamatosan a kristál, meg ezek, de amúgy a snappelésből eléggé sok van. Úgyhogy jó, most megadom a 10/7-et már az eventre. Megadom a 10/7-et, mert azért már spanyol event is volt, meg minden. Azért már valamik vannak. És már Bubblegum Machine ismételten beavatkozott az egész játékba. Ami nagyon szuper, és Los Tanksitos, hát valami olyannak kellenek hozzá, ami van is.
Szerintem ugyanazok kellenek, mint az előzők voltak, de lehet, hogy más. Strawberry elefant van, ezt nem is vettem észre. És nem, hát jó, hát nem is voltam itt, de nem is írta. Jó, lehet, hogy írta. Tang meg ugyanaz. Nem tudom megszerezni. Rubico and Kubico. Hát, nem hinném, de... Hát már egyből sold out is. Mondjuk egyáltalán be volt adva. Tehát olyan gyorsan nem tudod elvinni. De közben minden berakott Szemi a stokra. Hát minket ez nem érdekel nagyon, mert semmink nincsen hozzá. Mondjuk még ezt a Lost Secret-et megnézem. Los Secolitos meg spagetti? Igen, aztán spagetti volt, de már egyből el is fogyott. Hogy lehet így gyorsan bevinni? Jó, mondjuk ami be lehet el tudom képzelni, hogy bevitték, hogy gyorsan. Komoly event, én azt mondom. Fura, nem oly best event, de úgy jó van. Megdolgozott érte Szemi. Megdolgozik érte Szemi, mert mondjuk nem olyan nehéz eventet csinálni. Mondjuk, hogyha rajtam függne, én 10 órás eventet csinálnak, de szerintem ez nem engedélyezett, mert az túl OP. És ez mi? Appellini. Azt hiszem, hogy már valami Dragon is nem akarja betölteni. Nem baj, gyerünk, valami jöjjön le így az event végére. Hogy már megérje lejátszani az eventet nekem is. Jó, megéri, mert nektek csinálhatok tartalmat. Hogy már megéri, de hogy így játék szempontból gondolom. Mert már kezdünk az event vége közelni, úgyhogy már lehet, már nem lesz szó sok esély idő szerezni dolgokat, meg a 44 perc megy az event. Na, mindegy. Megvárjuk az event végig természetesen. Megvárjuk. Én nem várnánk meg. Code for Semini. Aha. Tudod, mondjuk gyorsan jött. I'm not fat. Ennyi. Még lesz szám. Vagy nem. Aha. Ennyi volt, de akkor most mondja, hogy lesz már benne szám, vagy mikor van vége, ha mennyiből fog állni, mert így honnan tudja? Na, mondjuk, hogy ez meg lehetett volna. Ez eléggé jó, készen meg voltam vele. Na mindegy. Oké. Jó lesz ez. Remélem, hogy következő eventben azért szerzek valamit. Úgy látszik, hogy most már nem fogok szerezni túl sok minden 10-szeres szerencsébe. Ezért lesz volna egy Brain Rot God. Azért még az is jó. Ahhoz képest, de ezek a pipi kivik, emlékeztek, amikor mindenki meg volt értük őrülve. De nem úgy, hanem hogy így vízből. Pipi kivi. Ez volt mindenhol. Nem tudom miért szerették pont a pipi kivit, de közben még egy csettintés. Ez az komoly. Szerintem ez az utolsó előtti csettintés. De ki tudja. Remélem, hogy nem. Vagy lehet, hogy már ez az utolsó. Hát szomorú lenne. Na mindegy. Lehet, hogy már tényleg ez volt az utolsó, mert nem tudom, már 10-szeres szerencse van. Már Szemi se írozgál, meg izé. De remélem, hogy ez nem így van, hogy már azért 45 perc, ami az event, mindjárt 46. Így 50 percet szokott lenni, úgyhogy már hamarosan minden esély elmúlik. A kódokat, azokat jobban meg kéne tanulnom, írogálni, gyorsabban kéne írnom. Jó, lehet, hogy majd így valamikor megpróbálok tréningelni. Amúgy egy olyan videó is lehet, de hogy is már annyira beteg vagyok. Olyan videókat akarnák amúgy, de nehezek. Közben egy Aquanaut is lejött. Amúgy ezt nem értem, miért Brain Rot, de tök jó van megcsinálva. Ilyen jó részletesen meg van csinálva. Én azt beadnám egy olyan, nem tudom, 8 milliós Secretnek. Azért, hogy le tudjon jönni, vagy 12 milliósnak. Hogy azért le tudjon jönni, meg azért sok, mert azért ez jó meg van csinálva. Na, Ismár Alag, már megint itt van. Nem túl jó ez.
Nem baj már ez. Már ennyi lag, hogyha már van, ez nem baj. De közben még egy kristálybrénót. Hát ez őszintén mondom, maradjon egy 10/8 event. Szerintem már mindjárt vége. 10/8-as. Nem túl jó. Nem túl jó. Mindegy színűen. Keyboard escape, vagy mi sub? Jó, ezt nem értem ezt a kérdést. Mi ez a sub? Nem tudom. Nem tudom itt most ami. Jó van, mindegy. Ever. Sub 4 ever. Jó, nem, mindegy. Csikleteire, bicikleteire. Let's go! Ezt még meg is járathatom. Ilyen 100 milliósra. Ezt még meg is járathatom. Nem azért mondom, de ezt még meg is járathatom. Jó, azért meg is kéne venni. Mondjuk az jó lenne. Egy ilyent megjáratnák egy csikleteirát. Nem tudom, hogy meddig tudom elizélni. Eléggé laggol mostan ez egész kis a kontom. Hát megpróbálom. Azért meg kell próbálni. Meg már ezen nyúlnak el az effektek. Ami nem túl jó. Nem túl jó hír. Gyerünk, járassuk meg egy picit. Nem tudom, azért nem volt olyan, hogy 100 milliós csikletérem, de ez most egy sima. Úgyhogy ezt nem tudom. Jaj, nem figyeltem oda. Jó van. Hát ez mostan, nem úgyis most. Csikletére. Nem tudtuk volna annyira már megjáratni. Elfogadom, hogy elbínáztam, de már őszintén nem tudom. Meg amúgy sem volt mutációja. Nem volt mutációja. Az divine volt, az a 100 milliós. Úgyhogy na, azért úgy gondolkozunk. Na még egy 10-szeres szerencse még van. 50 percnél. Mondjuk ez jó lenne, hogyha fennbekelni így a játék ilyen 2-szereset, mint a bűzzal. Na, de már úgy látszik, hogy vége. Sajnos. Hát ez már micsoda. Jó, szerintem már one more snap. Még azért legyen. One more snap. Még azért annak örülnék. Elkasztatni már ott végezem ennek. Sajnos. Ott már annyi is már jön is személy csettinteni. Ami eléggé siet mostanában személy. Nem tudom. Hát ugye, amint már egyből kimondja a snappet, akkor már jön is. Jó, mondjuk, hogy ha már azt mondja, hogy bye, meg így már köszön el, akkor már még szerintem felesleges játszani, de azért még azért benn maradjunk, skacok. Benn maradjunk még azért a játékban. Hát, még azért effektet is tudnak kapni, meg minden. Azért az még eléggé szuper, mert még 10-szeres szerencse is van. Csodálatos 10-szeres szerencse, indonéziás eventben. Tökéletes. Csak a miau effekt kéne. Úgyhogy lejönne a miau. Az lenne a legjobb. És akkor tiszta új indonéziai event. Jaj, kérlek, jöjjön le már a miau le. Amikor valakinek van úgy? Ilyen indonéziás event. Nincs. Egész indonéziás update event. Az update, az durva. Ott, mit nem mondjak, az nekem tetszett. Tetszett az event. Meg minden. Hogy mostanában is voltak azért jó pár nagy update. De mint nem mondjak, volt pár. Úgyhogy ezzel nem mondhassuk azt, hogy de szerintem már személy nem is irozgál. Megvárhassuk még azt a, nem tudom, 2 percet. Valamiért, nem tudom, még azért megvárom. Jó van, oké, jó az. Még azért megvárjuk hátá, de azt volna egy Dragon Canelloni. Amit nem hinnék, de jó. Amint dragonok nem is spónolnak mostan. Nem is spónolnak dragonok, inkább ózsik spónolnak, mint dragonok. Az mondjuk komoly, hogy a ritkább jobban spónol, minden gyakoribb. De nekem nem kell Strawberry, nekem elég miau is. Még Skibidi is elég, még dragon is elég lenne. Engem nem érdekel, én nem rage-elnék azon, hogy jaj, most dragon spawnod, nem pedig miau, meg Strawberry. Hát jó van.
Ha még meg is járatom ilyen 2-3 billiósra, hát akkor meg duplán nem panaszkodhatok. No hát, még azért jönnek a szikritek. Azért jönnek a szikritek, rájpusz meg ilyenek. Ha lenne fuse, akkor mondjuk az jó is lenne. Jó is lenne, és még amúgy számoljuk meg, hogy mennyi szikrit jött le az event alatt. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Egy jó kis 13 magyarral végeztük az eventet. 13 szikrit. Azt szerintem bőven nagyon jó ahhoz képest. 13 Secret Brainrot, nem, mostanában azért jó sok Secret Brainrot van. Jó, azért nem jók, nem túl jó Secret Brainrotok, de azért Secret Brainrotok azok is. És szerintem véget is ért az event. Úgyhogy, ja, remélem tetszett a videó, ha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Találkozunk a következő videóban, sziasztok!